1990-ben az alapítvány létrehozta első intézményét, a Világ Világossága Alapítvány szakrendelőjét, mint egy bázist a komplex rehabilitációhoz, mely a látássérültek életének jobbátételét, életvitelének megkönnyítését szolgálja. A komplex rehabilitáció alapja az orvos egészségügyi ellátás, a következő fokozata az oktatás, nevelés, képzés és a csúcsa a rehabilitációs foglalkoztatás, tehát mindez utóbbiak a habilitációs-rehabilitációs egészségügyi ellátás nélkül nem működőképesek. A Világ Világossága Alapítvány létrejöttekor elsősorban a látássérültek, a vakok és a gyengénlátók ellátását tűzte ki célul, azonban az élet egyéb igényekkel is fellépett. Az egyéb sérülések, mozgássérült, hallássérült, értelmi sérült gyermekek és fiatalok ellátása is akadozott a dél-dunántúli régióban. Különösen a 9-10. Osztálytól és a szakképzés területén egyre nagyobb számban fordultak a Világ Világossága Alapítvány oktatási intézményéhez. Tekintettel arra, hogy az egyéb sérültek és a részképességzavarral küszködők száma megnőtt, valamint a pszichoszociális zavarral vagy egyéb pszichés fejlődési zavarral rendelkezők, magatartászavarosok, hiperaktívak száma is folyamatosan emelkedik, szükségessé vált, hogy a gyermekgyógyászat, szemészet mellett neurológiai, pszichiátriai ellátást is biztosítsunk az itt tanuló diákoknak. A szakrendelő komplexitását biztosítja a társszakmákkal való szoros együttműködés, hogy a gyógypedagógus, pszichológus, logopédus, gyógytornász teszi teljessé a rászoruló gyermekek, fiatalok egészségügyi habilitációját, rehabilitációját. 1990-ben a Világ Világossága Alapítvány elsőként a szakrendelőt hozta létre gyermekgyógyászati, szemészeti, gyermekszemészeti tevékenységgel. Ez utóbbi, a szemészeti ellátás nyitottá vált valamennyi külsős rászoruló részére. A szemészet, gyermekszemészet nem csak a rehabilitációs, tehát a látássérült, látásfogyatékos emberek részére, hanem a klasszikus járóbeteg szakellátás, kancsalság, tompalátóság, fénytörési hiba, gyulladások kezelésére is szolgál 1990 óta folyamatosan mindenkinek, aki minket választ. A gyermekgyógyászat, majd később az ifjúsági és iskolaegészségügy elsősorban az alapítvány által létrehozott iskolák tanulóinak az ellátását szolgálja. A gyermekgyógyászok és a védőnők rendszeresen elvégzik a tanulók egészségi állapotát felmérő kötelező vizsgálatokat, mint testsúly, testmagasság, vérnyomásmérés, gerinc és lúdtalp vizsgálat, illetve fejtetű szűrés. A gyermekek itt kapják meg a kötelező diftéria, kanyaró, rubeola, mumps és hepatitis B védőoltásokat. A fogászati és az ortopédiai szűrővizsgálatokat külsős szakemberek végzik. A látássérült gyermekek nagy részénél halmozottan előforduló organikus idegrendszeri károsodások, különféle neurológiai kórképekkel és maradandó pszichiátriai zavarokkal társulnak. Organikus eredetű betegségeik egy része csak tünetek szintjén ismert, és neurológus által diagnosztizálható pontosan. Neurológiai kórisme és pszichiátriai diagnózis ismeretében megfelelő gyógyszeres kezeléssel állapotuk lényegesen javítható. A gyógyszeres kezelés széles skálája áll ma már rendelkezésre, mely lehetővé teszi a képezhetőségük javítását, megfelelő gyógyszeres beállítás esetén tünetmentessé is tehetők. Az organikus idegrendszeri betegségek neurológiai tünetei gyakran társulnak a mozgást is befolyásoló kórjelekkel, melyeknek a neurológus által beállított szakszerű kezelése az életminőség jelentős javulását eredményezi. Egyes neurológiai kórképek esetén gyógytornász segítségével lehetőség nyílik fizikoterápiás kezelésekre is,
melyek során az idegrendszeren keresztül érkező impulzusok stimulálják az izmokat, ennek hatására visszaáll az izom megfelelő működése, ami megkönnyíti a hétköznapi feladatok elvégzését, az önálló életvitel kialakítását. A masszázs során a test felületén mechanikai ingerekkel hatunk az idegrendszeren keresztül az egyes szervekre, szervrendszerekre, melynek hatására serken a szövetek vérellátása, jobb lesz a vérkeringés, valamint fájdalomcsillapításra is alkalmas. A sérült tanulóknál felléphetnek pszichiátriai kezelést igénylő állapotok is, mint a kedélyállapot és a kommunikáció zavara, szorongás. Ezek helybeni kezelése nagyban hozzájárul az állapotjavulás tartóságához. A csoportpszichoterápia az alapítványi intézményben tanulók esetében sikeresen alkalmazható. A csoport elfogadó közegében lehetővé válik a tanulókat foglalkoztató problémák közös megbeszélése, amely segíti a társas kommunikációt, az alkalmazkodó képességet, az önelfogadást, illetve hozzájárul az alapvető humán értékek belső vételéhez. Pszichiáter mellett pszichológus segítségével is van lehetőség egyéni problémák feltárására, megbeszélésére. A pszichológus feladata a diákok lelki egészségének védelme, személyiségük, jövőképük realitáshoz illesztése, motiválás, egyéni képességek felmérése. A serdülőknél gyakran fellépő feszültségek kezeléséhez jól alkalmazható a relaxációs technika.